Hol volt, hol nem volt? Élt egyszer egy szolgafiú a neve Kozmo Pipőke, a két mostoha testvérével, Umbrellával és Mozzarellával. Komolyan? Ez volt a nevük? Sajnálom, de a komoly nevek, mint a Büfögő és a Szellentő már foglaltak voltak. Na szóval, Kozmo Pipőke reménytelenül szerelmes volt a hihetetlenül vonzó Vanda hercegnőbe, mármint úgy értem feltűnő. Mesélj már! De Kozmo Pipőke tudta, hogy szolga lévén sosem találkozhat vele. Ó, Vanda hercegnő, tudom, ha találkoznánk, te is annyira megszeretnél engem, ahogy én téged. Na jó, ez fáj, ez egy rajszög volt. Ám sajnos soha nem találkozhatom veled, mert a bátyáim arra kényszerítenek, hogy itt maradjak, súroljam a páncélokat és olajozzam a padlót. Azt hiszem, a páncélokat kellett volna olajozni, és nem a padlót. Lehordanálok, de még sose volt ilyen szép a padló. Ezt úgy értem, hogy nagyon csinos vagyok. Elnézést, drága bátyám, de én még csinosabb vagyok. Kozmarella! Hivatalos meghívást kaptunk Vanda hercegnő bájára a palotába, amit az orrod alá dörgölünk. Ez a páncél az én orrom alá dörgölt, ami attól még csinos. Tudjátok, ezen a padlón csak gyakorlással lehet járni, de eltisztítja a feneket, ugye? Egyébként Vanda hercegnő a bálon akar férjet találni. Férjet nem úgy kell találni, azok bálában állnak. Nem, de ostoba! A bál egy hatalmas nagy fiesta, olé! Vanda pedig nagyon elegáns. A bál témája a bowling mini pizzával és forró virslivel. Az csodálatos. Mindenki tudja, hogy a bowling a sportok pezsgője. El kell mennem a bárra. Hát, ha épp Kozmo Pipőkét választja a hercegnő kérőjéül. Ne légy nevetséges. Mindenki tudja, hogy csak Mozzarella és én vagyunk elég csinosak, hogy elnyerjük Vanda szívét. Lásd be, Kozmo Pipőke, ha elmennél a bowling bárra, letarolnának. Érted? Ez egy bowlingos vicc. Kapaszkodjatok! Vanda hercegnő, bár elmehetnék a bowling bárra, ám fel kell fényeznem a padlót és kipadlóznom a fényeket. Tadám! Ne üss a felmosóval! Bocs, egy légy volt a fejeden, és nagyon ronda vagy. Én vagyok a tündér keresztmamád! Azért jöttem, hogy teljesítsem a legnagyobb kívánságodat! Azt kell kérned, hogy elmehess Vanda hercegnő bowling bárjára! Rendben, tündérmama! Azt kérem, hogy elmehessek a bárra, de nincs mit felvennem! Oh, üveg bowling cipő! Már csak egy jármű kell! Kívül de sárga, belül meg magos. Hú, ez szép. Mintha itt halt volna meg valaki. Igen, a szebb jövőről szőtt álmaim. Na, Kozmarella, jó mulatást a bálon! De ne feledd, amikor éjfélt üt az óra, minden visszaváltozik azzá, ami volt, és a taxi éjfél után a duplájába kerül, amit nem fizetek ki. Egész este nem láttam egy normális pasit. Ledülnek a bábúim. Vanda hercegnő, én Umbrella vagyok, a leendő királyi bábod. Érted? Bowlingos poén? Én Mozzarella vagyok. Az én táncmozdulataim tarolnak. Tarolás! Ez is bowlingos poén. Nem kogli? Fafejek. Reménytelen, sose találom meg az igaz szerelmet. Félre az útban mindenki! Megy a taxi óra, és a tündérkeresztmamám zsugori alak. Ki ez a csinos bowling báb? Vanda hercegnő, te sokkal szebb vagy, mint a poszteren, és a te szád nem rajszög, adsz egy autogramot. Persze, csinos idegen! Ó, ez remek volt! Köszönöm! Na jó, eszem egy kis mini pizzát. Kimegyek a férfi mosdóba és jövök! Ó, várj! Nem akarsz táncolni? Hát jó, de ne nyomulj nagyon, jó?
Rendkívül ügyesek a lábaid. Te vagy az egyetlen, aki nem tette tönkre a bútorokat, vagy nem ficamította ki a térdét. Kösz! Tapasztalt egyensúlyozó vagyok. Tudom, hogy csak most találkoztunk, de úgy érzem, megtaláltam az igaz szerelmet. Jaj, ne! És merre van? Én már azt hittem, hogy van köztünk valami. Minden visszaváltozik. Jaj, ne! Meg kell találnom a jóképű idegent. Tudom is, hogyan csinálom. Minden férfi próbálja fel ezt a cipőt az országomban, kivéve furcsa Leonardot. Jó a hajad illata! Umbrella! Itt van Wanda hercegnő! Zárd be kozmopipőkét, hogy ne próbálhassa fel a cipőt! A hercegnő azt óhajtja, hogy minden férfi próbálja fel a cipőt a házban. És azt is, hogy próbálja fel ezt a leopárd mintás rapozó ruhát. Nem, azt nem! Az a te mániád, Leonard. És? Wanda hercegnő, én vagyok az, akit keresel. Figyelj! Passzol, mint egy kesztyű, ami túl kicsi a kezemre! Wanda hercegnő, ez az én cipőm! Összeillik az üvegkalapommal! Az egy gyümölcskehely! Tévedsz! Van benne egy narancs! Ez a zapató az enyém! Add vissza! Jaj, ne! Soha az életben nem tudom meg, hogy ki volt az a jóképű idegen! Kozmopipőke, hogy tudtál kiszakni? Olyan erős a szerelmem, hogy ki kellett jutnom, és a tündér keresztmamám lerúgta az ajtót. Ide azt a napozó ruhát, Leonard! Ó, te vagy az! Rajtad volt az üvegcipő, te vagy az én igaz szerelmem. Én Kozmopipőke vagyok. Ó, de furcsa név. Mostantól legyen a neved Kőkastély Geri. Rendben. Kőkastély Geri boldogan éltek, amíg meg nem haltak.